Tomikám? Itt az állatkert. És hol van a pénztár? Hol vagyunk? Ez a parkoló még. És ezzel nem engedett bennünket. Nézd, tehát biztos meg van telt a parkoló. Jó, nem sietünk, még rájuk. Nem, figyelj csak. Meg van telve a parkoló, azért irányított az Nem kell kiabálni, nem fognak ellopni. Jó? Ti idáig ráértetek, akkor most már ráértek, addig még eszünk egy cigit. Bagoly. Tudod, hogy mondja a bagoly?